Akárhogy szemléljük Európa népeit, még nem találunk egy ilyen sorsú, helyzetű népet, mint amilyennek mi vagyunk. Ez az a pillanat, amikor azonnal a zsebkendőnkhöz nyúlunk, ugye, mert könyv szökött a szemünkben. És ezzel úgy az édeslátásunkat, mint a kezénket lefoglaljuk. És ezt tesszük már vagy 8 évtizede. Az áruló, aki a Lisszaboni szerződést aláírja és népe torkára tesz kést. Az áruló, aki hagyja, hogy az ország idáig jusson és még így is kifosszák. Az áruló, aki a nem létező náciktól retteg és mindenkit szétveret a pázsitról. Az áruló, aki szó nélkül hagyja, hogy EU tagállammá váljon Románia. Az áruló, aki hallgat a Donkanyarról és közben a kútnál költségtérítésre tankol. Az áruló, aki Szálasival ijeszget, közben Simon Perez magának új országot vet. Hazáruló, aki művi meddőséget enged, mert az igazság a magyar ébredéstől retteg. Hazáruló, aki nem megy el szavazni, mert itt bármi történhet, te kusba fogsz maradni. Hazáruló, aki az Árpád-sávos zászlóra saját beteg világát ordítva ráfogja. Hazáruló, aki valaha is ügynök volt, mert közeleg az idő, remélem mind bepakolt. Hazáruló, aki a templomban prédikál és csendes szinkos módon a bűnben térdigál. Hazáruló, aki abortuszt elvégez, remélem érted és remélem felébredsz. Személy a zsebben, én mondom szartsej, figyelj fel vidék, hadd meg most Erdély. Személy a zsebben, Intel szartsej, Kárpátalja délvidék, rettegésben él. Személy a zsebben, tudod szartsej, hazárulók, mind a ropogós pénz. Személy a zsebben, így nekem szartsej, ez a dal szóljon most minden magyar él. Hazáruló, aki ma is nemmel szavazna a határon túl rekedt több millió magyarra, az agyak kimosva, a bankszámlák kitömve, ez volna a magyar sors. Időről időre, mert elborít a mutyi, és nem bírunk a lobbival, majd velem is úgy bánnak, mint Budaházi Gyurival, mert terrorista vagyok. Ott benne a fejekben robbantok, és bizony az igazság kegyetlen. Annyira vagyok finnugor, amennyire néger. Ha szép szóval nem megy, majd megy vérrel, mert gyökerek nélkül túl sok már a gyökér. Ebben a szabad világban minden fiatal kövér. 70 éve rabok vagyunk, vegetálva élünk, a jelszavunk egyszerű, szolgálunk és félünk. Amíg a dal született, adtam volna gödröt, hisz fanka csak ennyi. Disznók elé gyöngyöt, mert hallottok engem? Mégsem értetek, nem vagyok Jézus, de meghalnék értetek. Én segítek a tolnak, de a nép írja a dalokat, a sajátot se érted. Nem hogy az én bajomat, Funkadeli idősebb, mint Fenn-Szlovákia. Funkadeli nem lop, mint tőlünk Románia. Sokan elfordultak tőlem, köpködve, üvöltve, de majd egymásra találunk, ott benne a tükörbe. Személy a zsebben, én mondom szartsej, figyelj fel vidék, hadd meg most Erdély. Személy a zsebben, Intel szartsej, Kárpátalja délvidék, rettegésben él. Személy a zsebben, tudod szartsej, hazárulók, mind a ropogós pénz. Személy a zsebben, így nekem szartsej, ez a dal szóljon most minden magyar él. Az eszmoston sírtál, álmodtamon bőgtél, mégis most olyan, mint a visszafejlődnél. A valóságban ugyan mi a francot élveznék, ha eddig igazam volt, most miért tévednék? Csukd be a szemed Erdélyben, és nyisd ki Pesten, majd megérted sok dolgot. Hogyan értettem? Én nem az ország, hanem a nemzet élén állok. Igazat suttogok, nem hazugszót kiabálok. Személy a zsebben, én mondom szartsej, figyelj fel vidék, hadd meg most Erdély. Személy a zsebben, Intel szartsej, Kárpátalja délvidék, rettegésben él. Személy a zsebben, tudod szartsej, hazárulók, mind a ropogós pénz. Személy a zsebben, így nekem szartsej, ez a dal szóljon most minden magyar él. Valahogy úgy történt, hogy nagyapánk lefeküdt Magyarországon, felkelt Romániába, és nem a vonaton aludt el. Itt az ideje, hogy elfogadjuk ezt, és ugyanúgy gondoljuk az egymáshoz tartozást. Ezen lényeges vonatkozás dacára mi is ott a Székelyföldön, és önök is itt Budapesten. Személy a zsebben, én mondom szartsej, figyelj fel vidék, hadd meg most Erdély. Személy a zsebben, Intel szartsej, Kárpátalja délvidék, rettegésben él. Személy a zsebben, tudod szartsej, hazárulók, mind a ropogós pénz. Személy a zsebben, így nekem szartsej, ez a dal szóljon most minden magyar él. Ha visszamegyünk, 1200 évig volt a Kuszára. Ez egy zsidó vallású birodalom volt. Ez egy kezdőpont. Reméljük, az ön segítségvel fogunk tudni bemutatni egy igazi zsidó arc, a Mózes valósú eredeti neve visszahozni. Ez volt valamikor a magyar neve. A Mózes valósú.
A szemembe néz, ne a horizontra. Ma még ágyba feküdt, szólna polifómra. Ferinek története van, nem storyboardja. Amit polgárnak hívsz, csak egy proli horda. Ahogy a korda kezdte el, te meg folytatod, Lady L. Meg a flopba egy jó lapod, lehet egy jó napod. Hull a részegen, sziasztok vakok. Ez Feri meg a fél szemem, sárból és kavicsból. Építek palotát az udvaron, anyák és lányok a katonák. Ez a háború az ágyakban dől el, mire megértitek, pont elfölddel. Az élet a természet, vagyis Isten. A testem a sportból, de a lelkem az libben. A galaxis közepén egy csiga lépcső. Na ki a fotelből, na fel a székről. Jöhet szegénység, csak a Feri ne jöjjön. Jöhet árulás, csak a fanka ne jöjjön. Jöhet ármás, csak a körázi ne jöjjön. Jöhet bármi, csak az igazság ne jöjjön. Jöhet halál, csak a Feri ne jöjjön. Jöhet járvány, csak a fanka ne jöjjön. Jöhet oszár, csak a körázi ne jöjjön. Jöhet